Főzzünk nektek ma nagyon finom babgulyást csipetkével, és a két kis segítőm, a drága unokáim Olivér és Dominik. Hát sokat bográcsozunk, nagy haveri társaság van, baráti társaság, és mindig az a kívánság, hogy olyan terkaféle babgulyást főzzek, mert ez olyan különleges, finom. Megpucoljuk a zöldségeket, hagymát, előkészítjük a pörköltet, és utána rakjuk bele a többi hozzávalót, és ők lesznek a segítségem. Előkészítettünk minden zöldséget, felapítottuk a hagymát, most már oda rakjuk dinsztálni. A titka a jó pörköltnek, gulyásnak, a rengeteg hagyma, mert attól lesz jó sűrű. A zöldségeket előkészítjük a húsit, mert lassan bele kell rakni, hogy megfőjön. Apró kockára vágjuk, én azért szeretem apróra vágni, hát akkor minden falathoz jut húsi. Olivér, köszönöm. Mindjárt vágok még, jó? Oldalas véget szoktam venni, és ilyen gusztusos kis egytányéros darabokra vágom, hogy az ízié, az illatáé belefőjön a levesbe. Megdinsztelődött a hagymánk, beleszórjuk a piros paprikát, és belerakjuk a húsit. Vegetált. Egy kis petrezselyemzöldet, egy kis köményt, majorannát, és a borsot majd csak később. Schnidling, és a fokhagyma. Ettől lesz finom, jó íze. És most már mehet, főhet, puhulhat. Belerakjuk a füstölt húsit, mert ennek bizony sok idő kell. Kolbász darabkákat is belerakjuk, mert minél jobban beleföl az íze, annál finomabb lesz. És most már rotyoghat. Rotyog a bablevesünk, most már belejön a fejtett bab. A zeller zöldjét, meg a zöldség zöldjét így szoktam belerakni, hogy akinek nem kívánatos, azt ki tudja halászni belőle, de az íze viszont nagyon jó zamatot ad neki. Az összedarabolt zöldség, répa, zeller jöhet bele, és a fejtett babbal együtt meg is puhul, körülbelül egy időben. Belerakjuk a krumplit, mert már fél állapotban van a zöldség, meg a húsi főleg.
Hát kicsi lesz a lábasunk. Kicsit liszteznek, nagyon tapad. És az utolsó felvonás, belerakjuk a csipetkét a jól illapozó levesbe.